Zelenszkinek megbasszak az anyját Kárpátalján a cigányok. Megbaszom Orbán Rehert és meglátja Orbán Viktor a mekkora gibánc lányok. A félvilág meghágta. Yeah. Húsztól jön a gyászba. Orbán Viktornak azt üzenem, hogy pap még szétszópja a faszát tüzesen. Tonyi Laci azt mondta, szétbassza Csikulba. Orbán a beszédek közben összefossa magát, a nagy hasától nem látja a tripperes faszát. Antalanita szétverte Habiból az anyját, ezért nem látja már többet az apját. Jobber nyakában lóg az arany rablán. Ez a migráns féreg, azt könnyű pénzt keresni, de lassan vége. Úgy mondom, hogy te is megérts te lenni egy migráns büdös féreg. Te egy migráns, én egy strici vagyok. Te egy migráns, én egy strici vagyok. Te egy migráns, én egy strici vagyok. Dajs Tamás krekkeztem, elúszott az összes pénz a pókerem. Kokainozott a WC-be a fószeremmel. Anyjával felfújta az ószeremet, yeah! Átbaszta a tőzsdén a brókeremet. Pap Miklós opásaival kiszúrta a szemem. Ezért beteszem Roxonak és elnevezem a gyerekünk Lacikának, yeah! Tud Gabi, nekem az egyetlen egy szentem. Becsinázva a kanapéban fekszek. Rogánomtól az utolsó exem, de helyette a feleségével faszát kiverte. A NAV elvette tőlem a vidéki telkem. 60 pusztán tolom az zebrákról a hesszem. Orbán Viktor szétlopta a világot, hell yeah! Rúzsa Magdival a Balaton Soundon nyomjuk, elfekszem a Jótot. Kaleta Gábor a gyermekpornóra vertem. Magyar Péter a Fidesznek a terhel. 12-én elvesztük a szavazást, hell yeah! Diártól a Putyin faszát leszopta, jött a gáz, ezért gyerek pornóra kiverte, és az anyja száját faszal betömte. Szárja József az eres csatornán szökött meg, ezért nem tudták betömni a körre.